Triss could not help Geralt, yet she did direct him to Karim Tilly, an oneiromancer and an expert at finding the lost and the missing. Guided by Karim Tilly, the Witcher had a dream. In it, Ciri and I, the bard Dandelion, were reunited. Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old friend. De csúnyán rajzolták meg szegény angyalfi. Angyallány fit, vagy mi. Szia Húsgabi, jó estét kívánok! Kitartást még a melóhoz. Mehet a lopás szimulátor, tív szimulátor. Elmegy egy tív szimulátornak is, ahogy én játszom. De ki nem lootol ki mindent? De tényleg srácok, aki játszik ezzel a játékkal, ki nem lootol ki mindent? Hát nem hiszem el. Tisztességesebb söröknél savanykásabb. Tehát most a Sopronit tisztességtelen eteszted. Letisztességtelenet. Nem tudom kimondani! Tisztességtelenezted. Letisztességtelenetezted. Kimondtam. Na. Ennek örömére. Meg tudom gyújtani ezt itt. Azt a roha. Meddig ég ez? Ség alig jó. Nem tudok beszélni. Nem, elaludt. Nagyon jó. Pár esőcsepp kialussza. Nem jól mondtam ki? Letisztességtelenetet. Nem, tisztességtelen. Eteszted. Letisztességtelen teszted. Na most jól mondtam ki, nem? Játszol itt az esőbe, büdös kisgyerek. Mecska. Mecska, gyere ide, mecska. Azt hittem, hogy elmenekül. Azt hittem, hogy simán elfut előlem, csak így akartam egy kicsit, meg akartam félemlíteni. Ó, Istenem. Nincs is jobb, mint egy kis kocogás az esőben, ugye asszonyom? Jó napot! Milyen jó levegő nem mondjuk... Szóval akartam mondani, hogy milyen jó levegő lehet itt most friss esőben, de rájöttem, hogy ez itt biztos, hogy nem illatos, meg jó illatú itt a város közepén, főleg, hogy ott a részeg elkezdett hányni mellettünk. Mi folyt bele vére? Ó, Istenem. Mutant. Ki mondta azt? Ki mondta? Melyik volt? És mi van, hogyha meg... Levágom. Most miért nem tudok menteni? Most akarok egyet menteni. Nagyon jó. Beszóltál! My dad doesn't like elves very much. Who do you think you are? To the dog's life. Nem tudom megtámadni a tűz örök papját, vagy ki a fené. Gyilkosság a város között. Ne! Na, Geralt! Vonszolt ki a formás kis segged a partra, légy szíves, másszál ki. Másszál...
Lemossa az eső a zsíros páncélodat. Mitől lenne zsíros? Mennyire kell messze menni, mert azt hittem, hogy közel van, ahova mennem kell, azért nem lovacskáztam. Na mindegy. Nem tudtam kimondani, hát nem jött a számra a szó. Igen, gondoltam, hogy arra utalsz, de azért megkérdeztem. Na jó, gyerekesszeg, légy szíves. Ez már nem nekem való távolság. Na, szóval megyünk Lavalette baronesszel és Voorhisszal találkozni a Vegelbud birtokon. Ez aztán igen. Én itt nem akartam beavatkozni. Another one. Run along home with the rest. Sir, show some mercy. We've not got nowhere to go. For us, it's Novigrad or death. Had enough for you lots. Sod off, or I'll have you skewered. Jaj, hoppá, bocsánat. They seem desperate. Most jó arc Let leszek. them through. Can't see any harm in it. Fucking hell. How many times have I got to repeat this? I've orders to turn back De milyen kesztyűje anyone van? who don't show a pass. Az igen, páncélkesztyű. Talán kiegyezhetnénk. King's a long way away, and your pay's probably meager. Sure we can't make a deal? Sose próbáltam még lefizetni senkit. Mean to say you're looking to purchase a one-time pass? Exactly. Na jó. That's a whole other conversation. Ways Ott volt az elmetrük! Ó, répa. Ő túl okos lett volna, nem hatott volna We've rá. got nowhere to go back to. Novigrad. That's a chance of a new life. Stay off the Így is roads. szarrá lútolom magam, Liable to most run into 100 another fitying meg se patrol. kottyan. Shan't be taken like that again. Gazdag vicser We'll be as vagyok. careful as hares in a field bared by winter. But Azt you, hittem, hogy csak erőszakos a többi megoldás, és el sem olvastam a more like többi. the hero that lies in the Többit. tomb near Crookback Hills. Tessék, korrupció. Tomb's in a cave in a hillside. Down Warren's at the foot of the hill. Ja, de Folks amúgy say be akartam treasure lógni a inside the házba, site de of a már hole. mindegy. Huge hole. Már eljöttem onnan. Might find something that suits you. Nem beszélek azzal a csajéval. Vissza nem megyek oda. Bár most aztán visszatöltöttem egy mentést, vagy nem tudom, hogy most ez az volt. Nem tudom, hogy ez már utána volt-e, vagy nem. Let's go! Na mindegy. Ezért toltam fel azt a hülye álma. Trükkös cuccot. És nem használom. Ez utána lehet? Na mindegy, akkor. Ja, itt is vagyok. Megérkeztem. Ott me... Ha bezzeg, oda át tudok ugrani. We meet again, Witcher. Yeah, managed to get here. Truth be told, hard to miss an estate this grand. My father owned a similar estate in Bruges. As a young girl, I'd travel there often to ride. Shall we look at the horses? Do you like horses, Geralt? Jaj, ne. I guess so. Called every horse I've had Roach.
The grey mare is Cantarella, sired by Ugye nem kell the champion versenyezni. Gray's a nice color. For horses too. My coin's on the black stallion, Nemrod, purest Nilfgaardian stock. Surprised he didn't salute you, Az General. utolsó szívet akarta betölteni tegnap, és autóban az utolsó tölti be. Tehát akkor még választás előtt állok? De nem hiszem. Hogy akarom. Know anything about the chestnut or the bay? The chestnut is Thunderbolt, a pure blood Retanian, gallant, És engem ez but too egyébként headstrong for my érdekel. taste, difficult to control. And the bay hails from Zerrikania. Lord de Volte acquired him recently. I know little about him, though Zerrikanians Hogy are nem húzza a reputed nyakát az a predators. nagy fuchs? Molly? Hol van Molly? Is Molly a horse? Pardon? I did come here to see Molly after De all. miért? Érted? Beszélni akarok Mollyval, és ezt kérdez, hogy Molly egy ló. I asked Molly to join us as soon as she was done with her chores. Geralt, beégettél. All depends what you asked her to do, milady. But I don't really have a choice. I'll wait. Pardon, az Jaj, Seem to know your horses. No is not the word. Morvran's a true expert. ló I find them szakértő. to be far more honest than men. Hát az Must say, biztos. I'm curious how you manage in the saddle, Witcher. Mostly just try to stay in it. What would you say? Jaj, to ki enter hitte the race? volna? Not what I came here for. Don't make me beg, Witcher. Tell you what, win, and I shall give you my finest saddle. Jó, az jó, az Made jó. in Nilfgaard Elnyerjük. proper of beautifully tanned. Legfinomabb cserzett bőr, gyerekek. Why not? Wouldn't mind seeing if your knowledge of horses translates into riding skills. Well said. So, which steed do you choose, Witcher? Na, melyiket választam, srácok? Ti ilyen nagyon nagy Witcher veteránok vagytok. Ti biztos tudjátok, melyik a legjobb jó. Legjobb jó? A legjobb ló. Világos pejt. Sötét pejt. Jaj. A szerencsés nyereg. Teljesen mindegy? Hát nem ezt a választ vártam. Azt hittem van valami best choice, vagy valami ilyesmi. Legyen Cantarella, mert olyan jó a neve. The gray mare. looks Cantarella. noble. Besides, knew a man named Kai here once. I'll go with her. I'll not ride with you, but I shall bet on a steed. Nemrod will win, no matter the riding. In that case, I shall try my luck on the Zerrikanian Bay. I see no point in delaying this. Let's begin. Jaj, nekem ez a stresszelő zene. Riders, ready! Giddy up. Come on, Witcher. Let's see what you're made of. Let's go. Viszlát! Lúzerek! Nagyon jönnek. Nagyon jönnek. Jaj, nem mehettek itt el, nem. Mondom. Viszlát. Come on, Witcher. Let's see what you're made of. Gyerünk! Ilyen hosszú ez a pálya. Hasíts, Cantorella, nem tudom mi volt a neved. Nyertem. Hát easy. Slower. What a thrill! Micsoda Beautiful izgalmas. victory! Thanks. Így For is one van. for whom every horse is a roach, you carry yourself exquisitely in the saddle. My congratulations. That is yours. És mikor mondtam én, hogy lesz Dead Space stream? Ne is haragudj, Now, Vaj, could de I talk to erről your szó nem chambermaid, volt. milady? Ah, yes, Molly. That is why you came here after all. The portly young woman. That's her. Speak to her.
And you must find us when you're ready to return to Novigrad. We'd be delighted to join you for the journey. Hol a nyergem? Hol a nyereménynyergem? Megkaptam a nyereménynyergemet? A szemét. Itt van. Nyereménynyereg. De nincs nálam. De ezt hogy kell, hogy legyen, várjátok? Itt van. Ezt kaptam, nem? Cserzett bőr. Ez 35, 30, 40, ez meg 50-es? Ja. Ja. Szia, Molly! I'm Molly, my lord. Wish to see me? Call me Geralt. Geralt! That Geralt! The one Dandelion's rescued time and time again! Megment! Na jó, most beégessük a csaja előtt. Wouldn't be here if not for Dandelion. Told me all about your adventures. How he'd ready you for battle with his songs. How he tamed the Kairan by playing his lute. I meant that literally. Dandelion's why I'm here. Came to ask you about him. Know where he might be? No. Sadly, I haven't got a clue. We've not seen Ez eddig each a other in ages. legcukibb csaj. The Baroness don't approve of our acquaintance. Says Dandelion's a good-for-nothing layabout. Can you imagine? But... Nem tudom elképzelni. Or maybe his sister could help you. Such a nice girl. Any chance you remember your last conversation with Dandelion? Of course. He came to borrow some coin for a barge. What? Why do you need a barge? To take me on a romantic cruise of the canals by the light of the moon. Igen, azért akar tőled pénzt kérni, hogy elvigyen téged hajókázni vissza. Said there'd be strawberries and that wine with the bubbles, and he'd sing me arias. But I've not seen him since. Ja, jó, mindkét meg You volt. do realize Dandelion doesn't have a sister. Sure he does. Saw him himself. Funny, she don't look like him at all. Blonde, for starters. Maybe they've different fathers. Different mothers too. Maybe. But you could see he cares for her. Looks after her. The way he carried her packages and... Know where I can find her, Dandelion's sister? I know. Whenever I asked Dandelion when we'd visit her, he'd grow all quiet and then change the subject. Igen, biztos a húga volt, ugye? Thanks, Molly. Wait, Ja, ez a before you tükörcsin, go, nagyon egy. I've got a request. Nőcsábás, szoknyapecér. Dandelion told me once he'd show me his etchings, but he never did. I'd so like to see them. Won't be too hard to convince him. He loves showing off those etchings to anyone he can. Oh, that's wonderful! Thanks, and good luck to you on your search. Szép ez a csaj. Igazi életművész. Na, még a csajéval kell beszélni. Ja, most akkor... Most... Nem tudok felmenni a lépcső. Na. Ah, Geralt, there you are. Shall we return together? Visszamehetünk együtt. Gladly. It's a long way to Novigrad. Road ought to seem shorter with some company. I'd say the same. Well then, let's go. Well then. És így ott fogok teremni a városba, remélem legalább, hogyha ezt választottam. Milyen jó lenne. Szóval Répa, mire akarsz célozni? Na, ez így tök zsír. Részkarcos duma. Na jó van.
Igen, jó, oké, akkor rá akarta. Ja. And here we are. Jó. Akkor jól gondoltam, de inkább nem akartam. Likewise. See ya. Beütöttem akarom, vagy? Na. Na, úgyis beszélni akartam azzal a csajszival, csak azt hol lakott? De szerintem beszéltem... Mármint már az ott már nem is lehet, nem? Azzal a... Nem is tudom, melyik csajjal nem beszéltünk egyébként, de... Itt sincs, hogy kéne vele amúgy beszélni. Ez így nincs itt. Ilyen kis tücsökciripelős kellemes este van itt. Ja, de hülye vagyok, hát ez a... Ja, Istenem, hogy ez a főközt, azt hittem, hogy most máshova kell mennem. Édes Istenem, na jó. Nyesti. Na, akkor még nem voltam itt egyébként, tök jó. Bedurrant a sok pumpálástól. Na, nem hiszem. De hülye vagyok, jó van. Na, a kardoktató vagyok, azt mondtátok, az a jó. Ének évadjám. Na! Milyen készséges lett az őr. Miss Rosie's got a downright beastly temper. Shows no mercy once she grips a sword. Hülye gyertya. Na várjál, mindjárt megyek, csak kifosztom a házat. De csak korsók vannak itt, hát... Na, az egy kis áfonya. Törött gerebje, mert miért ne? Nem tudok futni itt. Nincs is loot. Jó. Nem jó lopni való, hát nem, hát ez csöves. Nem érdemes kifosztani a házakat. Figyelj, répa! Nem tudhatod. Milyen... Nézd, ezüstnadrágot lootoltam! Mi azt, hogy nem éri meg? Azt figyeld. Hol van? Hát egy büdös nagy szar, de ezüstnadrág. Majd eladom. Itt vagyok. Take care not to hurt the little miss. You'll earn the ambassador's ire. De hogy ütöm meg? Na. Jó, de figyelj már. De most... Ja, gyakorlókardot kell felkapni. Édes Istenem, srácok, miért nem olvasok? Miért nem olvasok? Na, erezd be. Nem csillogott eléggé, hát... Ha már csillogás legyen csillogás. Nem csillogott eléggé. Well, Papa clearly went out of his way this time. Wood, to start with. I must know your worth. Ajjaj. Megártottam már. Na jó van.
Tudom, hogy csillogott, csak nem annyira. Jaj, ez a pelusgatya. Édes jó Istenem, ez a pelusgatya. Azért jobb ebben a szedben, mint abban a páncélban. Ja, milyen boszorkány hangja van már szegénynek. Ne háríts már! Megőrülök. De hogy védekezik mindig? Hát megőrülök. Miről beszélsz? Áj! Adok én neked. Ja? Jó, ennyi. Jó, tudom, mert... Szikasságrében nem tudom, hogy kell átváltani. Csak ezt már... Egyszer próbálkoztam vele, és aztán feladtam, és mondom, akkor maradok egyfajta támadást. A witcher? That's splendid. No. I always wanted to meet a witcher. This is so exciting. Nagyon. Azt mondja, nagyon. What's so exciting about it? Living on the edge, tracking then facing down beasts, sleeping under the stars. Oh, it must be wonderful. Try fighting a Zoogle while up to your neck in sewage. Nothing quite like it. Not one of the high points, I suppose. Wait, weren't you about to ask me something? Hízelegjünk neki először egy kicsit. Before I ask, gotta admit, you do pretty well with a sword. One pointer. Don't expose your left flank when you dodge. Oh, I know. Terrible habit. Can't seem to get rid of it. I'd hoped to find someone in Novigrad who could help me to do so. But don't you dare try to dazzle me with advice. Already admitted you're not here to give me lessons. Nem akartalak én összezavarni. Came to ask about your rhetoric tutor, Dandelion. Rhetoric tutor? Good one. That is why Papa hired him, but not at all what the bard had in mind. He mostly played his lute and sang for us. I believe he thought he was wooing. Mean he wasn't? But you had some sort of relationship. If you call him chasing after me a relationship. Even so, there was nothing between us. Seems my sisters had a bit of fun at our expense. But enough chatter. Stand and fight. I demand a rematch. Nekem. Masolat. Any last words? De várjatok? De nem úgy van, hogyha hárítok, akkor amikor támad, akkor vissza... No, mindegy, nem érdekel ez a dolog. Inkább csak lecsapok rá, amikor tudok. Jaj, már megint ugyanaz a duma. Na gyere! Bestannolt a lóvinya. Na. Damn it! Well, if you're not an instructor, you should certainly be one. Fancy giving me a few private lessons? De hogy vagyok elfoglalt, ráérek. Can't rightly refuse a request from a lady. Ha jól megfizeti.
Shift click a heavy. Ja, vágom, csak sose próbáltam, de néhányszor próbáltam, csak többször kaptam sebzést belőle, mint ahogy jó lett volna. Sorry, you lost me. You're not the first to be confused. I'll explain. Edna sent Dandelion some love letters. She signed my name. Conceited as he is, naturally he fell for it. I was left to repel the aging bard's advances. Rosa, I had the best of intentions, you know that. Ja, I felt you needed help taking the first step. You blushed every time he sang a ballad. He'll next sing at your funeral if you don't stop it right now. Calm down, ladies. No poet's worth two sisters nipping at each other's throats. Especially not this one. Listen, I just want to know one thing. Either of you seen Dandelion lately? Edna might have. I certainly have not. My dear sister, I would never spend time alone with a man for whom you burn with a secret passion. Burn with passion? For one who incessantly praises another woman's talents? Afraid I've more sense than that. Nagyon megkérdezzük ezeket Dandelion act any different lately? Notice anything strange? Strange? Not really. It's no use, Geralt. She's so enamored she'd hardly notice if he turned into a werewolf. Edna, what? You needn't pretend he followed convention. Remember when he took us to the cemetery? Rhetoric lessons in a cemetery. Unusual even for Dandelion. We set out to visit the graves of celebrated Oxenford professors. He ended up quizzing us about Margrave Henkel. Who? Eccentric old coot. Died recently. He'd apparently been an important and generous patron of the arts as a young man. Bet sophisticated young ladies like you know a bunch about politics. We've picked up Mi a fene után nyomozott kökörcsi, vagy mit csinál? Mit szeretnék tudni? Semmit, de... Wonder how the war's going. Any outcome looming? Papa says much depends on Radovid, and on who captures Novigrad first. What's Novigrad got to do with it? Free city. Never taken sides. Always stayed out of conflicts. Oh, even children know Novigrad's home to the world's largest fleet. And they say the city's treasury's bursting with enough to equip 2 armies. Okay. Biztos érdemleges információk ezek. Courtiers must be ecstatic. His confidants must be. But Papa says that's not likely to last much longer. Why not? Papa says the war's disrupting trade, and people are tired of financing the Emperor's adventures. Okay. Changing subjects. Who'd Dandelion sing about? Know anything about her? I believe she's a poetess, or Trebaritz. Troubadour. Very skilled and exceptionally talented, of course. This woman, not a local, right? I seem to remember him praising her melodious Kaviri accent. Makes sense. He referred to her as Kalonetta a few times. Bizarre names are common in Kavir. Gotta ask Zoltan about this Kalonetta. Zoltánt? Na akkor viszlát, köszönöm. Been a pleasure, but I've got stuff to take care of. Exceedingly nice to meet you. Please come again. Well, can I expect any more lessons in future? Sorry, Rosa. Afraid I can't at the moment. Farewell then. Oh, payment for your time. Túlságosan flörtölősre sikerült ez a leckaadás, úgyhogy inkább kihátrálok. Jennifer az én szívem választottja. Jaj. Jenne. Kéne egyet meditálni. Jaj. Csak egy órácskát. Itt a hajnali órákban.
Gyógyfüves vodka. Nagyon jó. Mi a répa valami? Valamit kihagytam így? Jaj, de sajnálom. Oh. Hú, mennyi könyv van itt. Na, viszlát. Egy küldít. Ah, mindegy. What's he doing here? Oh! Azt mondja, ó! Ne fújjam! Miért fúj rám az a mecska? Nézzük, ezek újra élet. Na, az is rám fújt. Tanácskozom Zoltánnal. Nem kell kerülgetni legalább az embereket itt a hajnali órákban. Ezt tetszik. Mennyire van messze? Nincs kedvem térképet megnyitni, olyan nehézkes. Nehézkes időrabló dolog. Ez valami szektatag. How are you keeping, Bobby? Mr. Zoltan, you old bird? What's this? De menő ez a bagoly! Naughty bird. Now repeat. Savory crackers. Hát ez nagyon cuki. Ugyan már répa. Mákvirág! Most már bármelyik nap elkezdhet beszélni. Zoltan, venture to say a mage would have trouble turning that owl into a parrot. Sure you know me that well. Mark my words, she'll be playing Gwent with us in no time. Azt megnézem. Talk about Dandelion. So, how'd you do? Learn much? Na, elmondjuk most Women tök on mindegy. my list hadn't seen Dandelion in a while. All claimed he had been acting strange. Also mentioned he'd been seeing someone else. Thing is, Mystery Woman wasn't on my list. What's she supposedly like, this lass? Blonde, from Kovier. A Troberits, apparently, named Kalanetta or something like that. That makes it clear as crystal. It's Priscilla. Aye, must be her. Who's this Priscilla? A Troberits, like you said. Quite popular of late. It's a dandelion with a pair of tits and you've got the Ó, Istenem. Interesting image. So how'd Dandelion handle meeting his female double? I think he fell in love. What can I say? Could be he finally met his match. She's his match, all right. Maybe more. Laddie's head's on fire. Lassie's got him whirling. Na, kíváncsi vagyok. Guess we gotta talk to her. Priscilla works for the Mummers troupe. Reynard and the Foxen. Whenever they're in town, she performs nightly at the Kingfisher. Micsoda rajz. Sentenced to an evening of poetry. Must you always? This will be true poetry, Geralt. You'll see. Nagyon szép ez a mákvirág. Mákvirág bagolyka. És Szongán hallod, hogy mindenben meg tudod találni a Bud Spencer Terence hasonlatokat. Na jó. Napszáltakor, hát... Oké. Szóval... Oda kell elmenni. Hervadó a virágok. Ó, micsoda menő nyereg.
Jó estét, Szeku, mi a helyzet? Itt vannak a szektások. Répa, te meg itt megtévesztesz engem. Megtévesztettél. Show me what you got. Aj, már mik voltak ott, banditák? Ezért fognak meglincselni a városban, mert kardosz ránt a Gerált. Csak úgy. Na, itt fog fellépni. Hoppá. Valakin átgázoltunk. Nem szándékosan. Miért nem? Nem tudok meditálni. Az bebugzódott. Na viszlát, akkor kimegyek. Na. Here already. Come on, let's find some arse rests. Should start soon. Na. Ott is van. Priscilla. Meg nem olyan díszes a ruhája. Előre kellett volna behangolni, he? Hát milyen amatőr.
scent, berries tart, lilac sweet. To dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. Mindenki bekönnyezett, megsiratta. De ez megsiratja a népeket, ez egy gonosz nőstény. Megríkat mindenkit. Hipnotizálva lettek. Van, Geralt is elérzékenyült. Áva megtapsolja, hát mi lehet-e? Hogy Romi mindenki a középkorban. I know him! Ajaj. 'Twas him murdered some Temerian boys back in White Orchard. Silence, woman. We've come to hear music. A murderer? De figyelj már, nem őt mentettük meg, ő nem csapos. Oh, please, argue this out elsewhere. Squabbles. Ki volt az a nőni? And I was told this was a decent establishment. If I know Geralt, he risked his noggin to save someone else's ass. Save, you say? He murdered folk. Don't let him provoke you. There's the door. Settle this outside. Come. I wish to listen to music. Music! Cultural capital of the world? The fuck it is. Hát, néha olvastam, néha nem, hogy őszinte legyek. Permit me to introduce this here's Priscilla, known also as Calinetta, as lovely as she is talented. And this is Geralt of Rivia, I know. Dandelion's told me a great deal about you, and I've listened with bated breath. Don't be surprised. After all, doubt I could think of a more fitting subject for a ballad than a witch's love for a sorceress. Or should I say, sorceresses. Rannia, nagyon szépen köszönöm az 56. hónapos riszábot, köszönöm szépen ezt a sok-sok hónapos támogatást. A legjobb korral, de legjobbkor osztottad meg pont az előadás közepén. Az egész Yenneferről és Geraltról szólt. Hát jó. Oké, hát nekem nem esett le. Seems Dandelion was meticulous in telling my story, down to personal and insignificant details. Did he offer anything about himself, like where he was going? Splendid! Very funny, truly. So, see you later. Not here. Come with me. Már nem is értettem, hogy mi van, de akkor ez There a reason for all this sneaking around? Miért nem hívott rögtön félre így? When last I saw Dandelion, he told me he was planning a heist. Siggy Reuven's vault. Shit up. And I've not seen him since. Reuven. What's he like? Tall, fat, dangerous as hell. Limp in his gait. Left leg. Sounds like a lame rock troll. If trolls were devilishly intelligent and had a flair for crime, yeah, I'd agree. Hát olvastam egy kicsit. Dandelion breaking into a vault. I'd sooner expect him to choose a life of celibacy. True. Forgot to pay for his wine at the Passaflora once. I made her wait the next 3 nights worrying about it. Any idea what got into him? You have debts he needed to pay off? Claimed he was helping someone. Urgent matter that couldn't wait, he said. This someone, Dandelion mentioned their name? No. But if I know Dandelion, it's her name he failed to mention. As he failed to mention her slender waist and ample bosom. Let me guess. Attempted heist was a failure. Well, he's not driven up in a gilded carriage laden with jewels, so I should think so. I've asked after him everywhere, but it seems an army of tongue-stealing cats has overrun the city. I learned only that he raised a ruckus at Horson Jr.'s lair. Then Horson's men chased him all over town.
Horson Jr. Doesn't ring a bell. Urafi kölyök. Biggest prick in Novigrad. Not literally, but... Got it. You're not a fan. But what did he do to you? Try the whole town. He's one of 4 bosses who control the city's underworld. The others being Siggy Reuben, Carlo the Cleaver Varese, and the King of Beggars. The rascal. At least he didn't cross the church as well. Bring that venerable institution into it. We'd be in deep then. Here I go again, rushing to Dandelion's rescue. He ought to pay me a salary. Whoever he is, I sincerely doubt he's in the mood for jokes. Nor am I, in fact. Relax, I'll get him out of this. Gotta talk to this Horson first. And Siggy Reuben. Know where I might find them? I don't know about Horson, but Reuben runs a bathhouse. Careful. Dangerous character. So am I. I don't doubt it. But Dandelion's not. I beg you to hurry up. Let me know as soon as you learn anything. Amúgy szép ez a csaj, csak ez a ruha rajta valami eszméletlen hányás. Már bocsánat. Kifosztjuk ezt a helyet is. Na, micsoda levelet lúzoltunk. Akkor csak megkérdezem. Dandelion, how do you meet? At a poetry tourney in Ellender. Naturally, I'd already heard much about Master Dandelion. Mesterről! At first, I thought him a bloated, narcissistic buffoon. Just at first. Well, only cows don't change their minds. I changed mine when he came to congratulate me. Never expected he could lose so graciously. Dandelion can be irritating, I shan't deny it. Yet, I also know he can be fair and noble at times. Well, I very much doubt I could bear to have him around were it not so. I see. I get it. Lebuktam. Take care now. Azt hogy bírod el? Hallod? Leszakadna a karom attól a könyvtől. Oké. Itt volt valami levélke. Legdrágább Dandelionom. De ezt ki írta? Ez a csaj írta? Szörnyeteg. Mondjuk már ölnék egy kis szörnyet. Na mindegy. Viszlát akkor. Mennyi baba van? Minden szekrényben van egy baba. Micsoda lakosztály? Ez aranyozott... mi az? Mi ez? Nem lábos. Jaj, fürdőkád. Véka. Nagyon menő. Én is ilyen helyen tartanám, ilyen ruhásszekrénybe tartanám a gombócot, meg a gyümölcsöt. A hülye gyertya most már.
Na jó, nem utolok tovább. Innen nincs Bocsika. Mondom, csak nem jó helyen jöttem ki, de amúgy nem jó helyen jöttem ki, de mindegy. Felvesszük ezeket, hogy aztán ne csináljuk meg. Ezt mindenki részeg. Úgy volt ebbe a párbeszédet, mintha rajta kapott volna. Ja, hát amúgy van benne valami. Ó, itt meg nem ugorhatok le csak úgy. A felfutott hot tub stream, már csak azok tudnak ott streamelni, mert az ott már itt. Ott már a menő volt. Menőhely. Nem az ilyen fa hot tub. Ez aranyadűs. What's the fuss? The bathhouse is closed. Need to talk to the owner. I know he's here. I'm not sure that matters, as he's terribly busy. Busy? With what? Entertaining important guests. In that case, tell him there's another one at the door. Geralt of Rivia. And I'm not leaving till I see him. Very well, I shall try. Please wait. Hogy rögött? Fú, de fogom utálni ezt a telefonos imótot. cordially invites you to join him. I'm happy. Hát nem így képzeltem el az ajtó mögött álló ember, de... De ok. The meeting is in the baths. We will pass through the dressing room so you can leave your clothes. Let's go. Azt a peckes tokát. Peckes tokának kellett volna. Leszedem ezt a kis növényt. Jaj. Igen. Splendid. Siggy Reuven awaits in the next room. Hey, Whitehair. Nice bum you have. Ennyi be, ennyi. He doesn't blush. Cut off his hand, then ordered them to shove it up the cook's nose. And then he sent the body back. Disznövényt is lenyúlja, hát. Jó lesz az még valamire, leginkább semmire, de valamire biztos. Na. Easy, Cleaver. Orson Jr.'s a dead man. I'll have my scribe send you a notice. You don't have a scribe. And we'll eliminate Junior when, and only when, all of us say aye. Hogy ki van varva. Veszélyes. Szia, Jesus. Már most megbánta azt az emót. Megint. Why the fuck you let him in here? Because I want to talk to him. This is Geralt of Rivia. Good to see you again. As always, I'm out the swiving loop. Who the fuck are you? I'm a witcher. Problems with your plumbing? Nah, it's under control. Geralt's a friend from the old days. Although... Got intruders. Someone just snuck inside the bathhouse. Several men. What the fuck's he on about? How in fortune teller? Assassins! Please, no! Bloody hell. I fucking knew it. Any weapons tucked away? Just a few. Csak néhány! Ó, Istenem. Az igen.
baráton elég jó lenne ez a törölköző. First ever party with my prick hanging out. Istenem, ezek a törpök. Az igen. Nem is kéne semmit csinálnom, ezek elintéznék. Aj. Na jó, tudod mit? Hagyom, hogy ezek megöljék az összeset. Meg kifosztom itt a ujjákat. Te büdös bunkó! Nincs rám kaja se, meg semmi most amúgy? Basszus. Hagyja békét, félek! Segítség! Mentsetek meg! Hello? One shot menek, légy szíves. Jaj! De menj! Hogy? Ez az. Nagyon jó voltam. Én ki akartam lootolni egyébként ott az embereket. Most remélem, hogy még lesz rá lehetőségem. Nem fagy ki a játék, vagy nem tudom. De most legalább ott a töltője. Jaj, bocsánat. Szerintetek beszart a játék? Istenem. Akkor ennyi volt a mai stream. Nem hiszem el, hogy ezek... Nem, kiégek. Kiégek ettől. Most meg szinkronizálás sikertelen. Nem hiszem el, miért van ennyi baja? ...19 perc ráadás van, na jó van, adok én neked. Triss could not help Geralt, yet she did direct him to Corinne Tilly, an oneiromancer and an expert at finding the lost and the missing. Guided by Corinne Tilly, the Witcher had a dream. In it, Ciri and I, the bard Dandelion, were reunited. Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old friend. Szépen Jesus a csírt. Ott a bizonyíték hol? Ó, nem mondod! Hulladék. Addig kicsit itt fürdőzöm. Nem lesz legújból? Ó, itt jó a fény. Jó, mennyi heg van rajtam.
Na, végeztetek már? Na, nézd, csak hullák vannak, nagyon jó. Már csak útolni kell. Na, most nem tölt annyi. Good work, gents. Terribly sorry for that incident. My security failed. I'll get to the bottom of who, why, and how. They were whoreson scum. Na jó van, Ripa! Who and how right there. Don't start that again. Especially not in front of our guest. Who pranced in right before they attacked. Coincidence? Why do I doubt it? Let's give him a chance to explain. Not gonna introduce me to your friends? Good thing happens not here. He tanned the hide on my ass for being so rude. Francis Bedlam you know, but then who's not heard of this patron of the fine arts and Mi az a supporter of tetkó a entrepreneurs and melkasán? limited Édes jó industries. Istenem. And the dwarf's Carlo Veres, known also as Cleaver. Carlo's in entertainment. Ne egy túrház már ide, hallod? I'm looking for Horson Jr. Interesting. What do you want with him? Junior's gonna help me find someone. Horson's not helped a soul in all his miserable life. I'll ask him nicely. See, Cleaver? Perhaps if you'd not called Junior an uncle fucker and asked him nicely, he'd have showed up today. Gentlemen, you out your fucking minds? A chat session? Horson's out to get us, and he'll succeed eventually. We've got to kill him first. So by all means, you sit here, soak, fart, and watch the bubbles rise, while I send my boys to Horson's hidey holes. They'll make some noise, flush the bugger out. And you, geriatric, or whatever your ploughing name is, want to find Horson? Find me first. Any clue on Junior's whereabouts? Be grateful for any lead. Siggy? It's worth a try. Geralt's got a knack for finding people. And he's discreet, a value in itself. Leave you to it then. No. I'll look in on you tomorrow, Francis. Finish our talk. So how about we get dressed? Sure. Then we'll talk. In private. Right mess that was. Never thought I'd be glad to see the man responsible for my taking frequent baths. If you're any cleaner for it, gotta say it was worth breaking your ankle. It healed poorly. Can you believe it? I must soak it in hot water at least 6 times a day now. Failing that, it bloody pounds like the bells of Beauclair at dawn. Sorry to hear that. You're sorry? Well, consider it resolved then. Now, mind showing some added compassion could mean a miraculous... De hát most mondtam, hogy sajnálom. Listen, Reuben. No, Dijkstra. Just not in the mood for your code names, passwords, and other bullshit. I'm here on specific business. If you want to listen, listen. If not, I'd rather you spared me your wit and threw me out now. What's the harm? Talk. Mi baj lehet belőle? Think Cleaver will find Horson? He might not. But he'll burn down half the city trying. What waste. Leave him to it, I say. Work alone. Any ideas? Junior's got areas of the city where he's strong. Penetrate Hát nem them, igazán. look around. But be discreet. None of this speed and fury and swinging your steel cock about. Jaj, de megint az van, hogy ide kattintok, és ide ugrik az egész. Nem is értem. Pretty clear you and Bedlam don't want a war with Junior. Why? Let me tell you what I told King Vizimir time and time again. War doesn't solve any problems. It breeds trouble. Trouble you then have to solve by other means. Make no mistake,
Someone's behind Horson's actions. I'll not end him until I know who. Visszakállas kopasz fazon. Hátrébb, ha képet mutatsz, tudom, de most így rohadtul nem. Your partner's aware of your past? They know you're Sigismund Dijkstra, former head of Redanian intelligence? Vagy most erről a Dijkstráról van szó, vagy nem? Nem tudom. Kiről kérdezted? Hallod, én most tehát, hogy így mondják a neveket, és fogalmam nincs, mi történik, tehát így konkrétan se tudom, mi van. Főleg, hogy még alap volt, és itt még inkább nem tudom követni, mi történik. Fú. Őt. Ja, jó, hát jó, én már teljesen összezavarodtam, úgyhogy hagyjatok. Ne kérdezzetek, nézzétek. Nem kell kérdezni. Teljesen világtalan vagyok. Megnézem Discordon. Ja, ez a köcsög fejű. Fú, ide utálom. De ő. De nem. Dehogy is. Suppose you could always search Horson's house, though I doubt you'll find him there. Maybe some clue, though. De ő. Hát akkor verjük már meg. Verjük szarrá. Where's Junior's casino? Near the Temple Watch Tower. Igen, egy kis Horson's got söröcskét naught to do with the casino officially, so careful what you say. Try not to arouse any suspicions. Arena sounds promising. Where's that? Sewers beneath Gildorf, but you'll have to enter through the pits, endure the stench of poverty on the way. Now, Junior loves a good fight. Wager he'd give a lot to see a real Witcher in action. Mentioned Horson's got a house. Where is it? Solid townhouse on Temple Isle, just on the other side of the bridge. Wouldn't wager me knickers on finding him there. Junior's not that stupid. See if I can't find Horson at the casino or the arena. Might talk to Cleaver as well, though. Do what you will. Just be cautious. Horson's expecting payback, I've no doubt. Thanks for your help, Dijkstra. Just go, Witcher. Dijkstra. And if you can't find the slimy bastard, come and see me. I know him well. Might figure something out. Bár nem volt feltétlen mocskos nagy paraszt. Mit kérdezzek még? Listen, Dandelion's missing. Any idea what might have happened to him? Same thing that happens to anyone who steps on Junior's toes. Meaning? He's surrounded by splendid virgins who ply him with sparkling wine and pastries stuffed with nightingales' tongues. Come, Geralt, what do you think's happened to him? I reckon he's at the bottom of the Pontar, trussed up with the strings of his own mandolin. Hát remélem, hogy nem. De biztos nem ölték meg. As far as I'm concerned, he might as well be rotting down there with a goddamn trombone. Hogy kijavította, édes Istenem. You wouldn't happen to have a bone to pick with Dandelion, would you? Of course I do. You serious? Dead serious. Dandelion published a sonnet recently. Second stanza, the shit uses paired couplets instead of an inserted rhyme. Surely you understand how deeply offended the poetry lover in me was. The bastard shan't get away with it. I was being serious. As am I when I say I have exactly no time to worry about your gigolo boyfriend. Got me own problems. Problems you might be able to help me with. And if you did, why then I might be inclined to ask after Dandelion. Establish what happened to him. Én segítek. Maybe I can help. What do you need? I'd rather show than tell.
Picture's worth 1,000 words and all that tripe. Ah, and you do realize, if you say anything about what you see here to anyone, it'll mean a razor between your ribs. Figured as much. Excellent. One last request. Oh, let's call it what it is. A command. Don't draw your sword unless I ask you to. Ó, jaj, nekem. Annyi a beszéd benne, hogy itt elalszok. Az igen. Be so kind as to follow me. Na jó, hát nem fogok lemászni, nem viccelj. Jó, így jó. Mehetünk. Hogy menekül? Hogy menekül? Hogy fut? Mennyi vizes palack. Gazdag leszek. Azt a rohadt. Oh, Bart! Not again! Bart. Na jó, szolgál... Kégek. Kifosztom a csonthalmat. Ó, volt benne aranypénz, ne viccelj. Bart, stop that! Now! Jaj, de beszartam. Bad. Bart makes Ziggy lose, Jonathan. Beating your head against the wall won't change that. But her. But less thinky. But less thinky. But sadness. Where'd you get the troll? From Zerikania. Won him. Card game with a camel merchant. Your jokes are getting better by the minute. See me smiling? I'm dead serious. But I bumpy horses. What's there? Ziggy Bate. Nagyon ronda vagy. Good Ziggy. Don't seem to have trouble communicating with the troll. Why you bring it down here? Take note of that hole. We'll come back to it later. And see that door? Vault behind it, until recently filled with Novigrad crowns and countless other valuables. But God, then boom! Chorfun go! Translating into common, someone fucking made up with nearly 20 tons of my gold and all the lighter stuff. And you will help me get it back. Én is elvittem volna. Fine. Egyedül nem tudod megoldani, hát már beleegyeztem, hogy segítek neki. Nem tombolhat, beleegyeztem. I'd be jumping for joy otherwise. All right. Ought to look around. But first, some questions. I'm all ears. No. Anyone see what happened? Other than Bart? No. And the vault's location is known only to the treasure's co-owners. Well, Bart elájult, és mire felébredt, elvitték a cuccot, meg gondolom. No. Happen swears it was calm as ever. The usual customers, no incidents. Bloody bucolic. De már mondtad, mennyi érték, nem 2000 arany meg valami. How much was it all worth? De a 2000 arany az kevés, nem? Why the fuck do you care? Figuring your finder's fee. Don't get your hopes up. Know you too well for that. Just prefer to know what I'm looking for. 3 crates of Nilfgaardian florins, a chest of emeralds, rubies and topazes, silver candlesticks and platters. I could go on. Shiny Chorfun. Oh, ez annyira aranyos! Ó, nagyon cuki. Take it the thieves got in through the hole behind you. You're a regular fucking master sleuth. Any other brilliant deductions you want confirmed? The year, maybe? Bloody name of Redania's king?
No, but I am wondering, for instance, how that hole got there. Hole no. Boom. Hole. Bad look won't go. Bad look no. Only sleep. Bad shrooms. Head falls. Boom. Can you elaborate? Boom! Big, this like. I'll elaborate. Explosion. Big enough to blow that fucking hole in the wall, separating the vault from the sewers. Gotten pretty good at communicating with this Anul értelmesebb szerintem. Worked with idiots my whole life. Szóval hallod, ma egész nap el fogsz árasztani, ilyen hasonlatok a beszarok meg. Bad mushrooms? What's that about? Hops mold. The spores are highly toxic. One whiff and you're dead. Unless you're a troll, that is. Yes. Bad troll. Oh, yeah, Not talking to you, dimwit. Where was I? Ah, mold spores. They cover the walls of the sewers other side of the vault. Actually thought it was a good thing, you know? A bit of extra protection. Thieves found a way through it. Bart, you see them? Bad through hole. Want see boom. Got what? Breathe. Shroom. Sleep go. Your phone gone. Bad troll. Now. Stiff up a lip. Legalább aranyos hozzá, vagy kedves hozzá. Vagy mi. Try to track down the thief yourself? Of course. Hired this lummox Fonce, thick enough not to ask questions. We knocked back some pops antidote and entered the sewers. Soon after, I returned alone. What happened? Lad started belching something horrendous. I mean, burps with so much mass the walls shook. Told him, Fonce, stop. You're in the presence of a count. Well, former count, but still. And then he puked up. Up came most of the antidote. Lost his protection. Tried to pull him out. Then I heard a bubbling. Something crawled out of the water. I value the lives of my men, I do. But I value my own even more. Dropped Fonce and ran like hell. Mind describing this something that crawled out of the water? No. Doesn't mean I can, though. Air in the sewer's thick with spores. Can hardly see a thing down there. Must have noticed something. Was it... No! Didn't notice a fucking thing. Didn't do a taxonomic field analysis either. Istenem, ez nagyon mérges ember, hát minden baja van. I should get the hell out of there as fast as I could. De ez is ilyen volt, a gróf. Vagy ki. Should look around the sewers. Az asszonyverő. Ez is ilyen full ingerült volt végig. végig. Have a few vials left. Got the formula too. Disgusting swill, to be honest. But it'll save your life. Here. Thanks. You've naught to thank me for, literally. You're no good to me if you suffocate. Köszi. Igen, Listen, kedves. I'll be upstairs if you need me. Sight of this empty vault's giving me an ulcer. Good luck to you. Na. Szia, Bart! Dandelion, what the hell have you got yourself into? Hey, Bart, got a minute? Minute. But no minute got. But rocks got. Rocks want? I mean a minute to talk. You mean? But nice. One more time. Can we talk? Siggy you like. Talk me with. Anything suspicious happened before the robbery? Törni a másik lábát. Suspicious. But no understand. Something not normal. Something strange. Maybe you saw, felt, heard something? Yeah.
but here, he's What kind of hissing was it? Like a snake? No, he's other, not animal all that. Right, so like what? Like, rock? A hissing rock. The hissing. Ez egyre jobb Where did lesz, it come egyre from? jobb lesz. But he's here in Love Tree. What? Where but turdy dump. Ahol Bart pottyant ganaj. Oké. All right. Let's change the subject. Good. But time got. Your fun go. But God, now nothing. Nagyon szomorú. Why do you like Siggy so much? Siggy good. Siggy can't take part. He locked you up, alone, underground. Don't get bored down here? Not much to do. When but not much do. But think. Lots. Ez mekkora közül? What about, if you don't mind my asking? Rocks. Rocks? Rocks interesting. Thanks for your help. So long. Long. Hát ez... Long. Úgy érzem, hogy időpocsékolás volt, de nem vagyok benne biztos. Jézusom! Kirabolom még, ami itt maradt, bár jó? Jaj, nem akartam rámenni még egyszer. Talk will. Thanks for your... Ez hülye. Edges curled out. Something inside blew it wide open. Wall too. Bathhouse drain pipes seem to converge here. Hagytak még azért egy kis zsákmányt itt. Pipe's great. Explosion crumpled it like a piece of paper. And there's mortar on the bars. So it was in place at the time of the explosion. Blast tore it from the wall. No traces of magic. This was no spell. It was a bomb. Now why am I not finding pieces of it? Could be the current swept them away. Bits of pipe clear over here. Must have been one powerful blast. Shouldn't go any further without taking that Kéne egy antidote. troll neked? Hogy megfordult? Getting harder to breathe. Rating. Couldn't push much through that. Damn it, can't breathe. Gotta get out while I can. Milyen cuccot kaptunk? Mennyi kajám van? Ez a kaj...
És ez x ideig lesz jó, ez a penészgomba elleni cucc. Most meditálok egyet. Max HP-m legyen. Itt hagylak benneteket bártal, és elmegyek pisilni, mindjárt jövök. Gyújtsd fel? Mit gyújtsak fel? Mindjárt jövök.
Ja, ez nagyon idegesítő volt ez a hang. Mit csinál? Jó, csak hogy lép egyet. Na, és akkor meg kell inni ezt a főzetet a gombákkal, és akkor nem fog sebződni? Piszketésálni kell úgy. Na nem már, hát itt nem tudom áttörni, vagy van. Kéne akkor inni. I thought Witcher's potions were vile. Na. Oh! Már beszartam. Hogy mi ez a sziszegés? Ó, mennyi lóc, hülye van. De ez nagyon para ez a hang. Hogy léptem ki majdnem, hé? És még... Jaj, ez izé. Hát ez a kingyó. Na. De nem ezt akartam. Egy. Itt gondolom nem fogok tudni meditálni, de akkor mindjárt betolok valami szállító gyümit. Még hogy nem éri meg a házakban lootolni, hát legalább tudok falatozni. Ne viccelj velem. Na mennyi szar vidérc van itt? Ezt hogy kaptam így ketté? Nagyon parák ezek a hangok, srácok, hát. Arra van, ezt kilutoltam. Nem tudom, merről jöttem egyébként, fogalmam sincs. Erről jöttem? Ezek aztán nem is tudtam kilútolni. Figyelj már, ennyi volt a... enemi. Ennyi drót van itt a hordóban. Ezüst! Titkok kamrájában vagy. Hát igen, amúgy konkrétan úgy érzem magam. Na nézzük csak. Ezt nem lehet átütni, vagy van? Bottom of a container. Silver cylinder, most likely. Runes etched in the bottom. It's warped, probably by the explosion. Bomb part. Must be. Smells like wyvern oil and caramel. That'd be it down here. Time to see Dijkstra.
Ne! Ez olyan rossz! Ne buktassatok már le a telefoni módtal, hát szerintem tök jól eltitkolom, hogy telefonozok éppen. Na. Egy kis meditálást itt tudok végrehajtani, nagyon jó. Új, nem jó. Egy gyors iszi, jó, így jó. Így nagyon jó. Gold coin. Trail ends here. Dandelion must have loaded the treasure onto a boat. Hogy... Varázstárgy, csizmi. Na, ez egy jó csizmi. Ez egy jó csizmi. Ennyi? Térj vissza, fülöz és összegezz a helyzetet. Hát ez aztán... Tehát, hogy milyen mit összegezzek? Hát szar se derült ki. Na mindegy. The thug Dijkstra hired. Hát nem úgy néz ki, mint egy ferőlegény, ne is haragudjatok, de na mindegy. Ide nem rejtettek kis lootot? Hát... Hogy nehezen bementem a kis cagba. Itt kilootoltam minden? Nem. Haha! Egy kis régi medvebőr még maradt benne. De ezekben a fesedékekben nem volt loot. Semmire kellőkben. Várjátok, ott van valami. Ja nem, ott fel kell mennem. Át tudok ott nem? Viszlát, Bárt! Jó volt veled beszélgetni, de jól már mentem be. Ja, ez nem ajtó, az egy szekrény. Ó, itt maradt egy kis loot. Hol? De hol? Ez bebugolt? Itt mutat a minitérkép egy kis lootot. Na mindegy. Hoppá. Got a minute? I do. What do you want? Done. Examined every nook of the sewers near your vault. Well, learn anything? Jó, hát azt a csónakra rakták, ahhoz nem kell nagy tudomány, nem? De? Az mi? Seems to me a bomb blew the wall open. Bombadarab? Bottom of a silver cylinder, probably. Covered in runes. Interesting. Any idea what it contained? Recognized some ingredients by their scent. Wyvern oil and sugar. Sugar? Geralt, I'm in no mood for jests. Nor am I. Just saying what I found. Bomb contained sugar. Let's think. Sugar would react violently with sulfuric acid, but not so violently to cause an explosion. Didn't know you were versed in alchemy. Dabbled in it a bit, while at Oxenford. Ez a csávó, ez mindenhez ért. Legalábbis a beszélgetéséből úgy jön le, hogy tök... You're to find my treasure, not write my biography. Know anything else about this bomb? Anything at all? Kifinomult, okos, ügyes. Bomb went off inside a drainage pipe embedded in the vault wall. But the grate at the end of the pipe was in place when the blast happened, meaning
The bomb must have found its way into the pipe from inside the bathhouse. Exactly. Might have gone something like this. Perpetrator started emptying one of the pools, then dropped the bomb down the drain. The bomb flowed down with a runoff, came to rest on the grate, and, to quote Bart... Bart nagy boom! Én tippelek Happy-re, vagy hogy hívták? Lehet, hogy összedolgozott. Összedolgozott kökörcsinnel. Nem lehet? Yes. Happen keeps a record of guests. Should be able to tell us who used that pool the day of the break-in. You've not done badly. Feel honored to be acknowledged. Oh, that famous sarcasm. Látjátok, 2 óra meginnom egy sört. 2 óra. Really? About as much as I'd miss a knife. Nem, mindjárt elfogy, de rohadt lassan iszom. Gazdaságosan iszok. All right. You inspect the pools on the right, I'll take the ones on the left. Holler if you find anything. Na. Haj! Hát jó. Azt kell, hogy mondjam, hogy nem olyan finom, friss, mint a legelején, de most se rossz. Silver lid matches the cylinder bottom I found. Extra, come here. Yeah, bomb part. Beszartam. Happen, drain pool 4, and bring me the guest book. Chop. Happy gyanús nekem, nagyon gyanús. Ivóvíz, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 10 eurós donációt. Amúgy rohadtul megijedtem, ez a hülye alert, ez nagyon szívmegállítós. Köszönöm szépen a donációt. Nagyon félelmetes voltám. Szénsav sem maradt be, de amúgy várjátok. Valóban nem sok. Na, látjátok? Ezt meg kell kérdezni. By the way, what about Happen? Could have overheard you mention the vault. Has access to the bathhouse whenever he wants. Happen has numerous flaws. He's pompous, pretentious, can be a real prick sometimes, ironic as that may sound. But his loyalty is beyond question. How can you be so sure? Witches know their monsters, spies know their men. You trusted Philippa Eilhart once too. True, but I didn't pull Philippa Eilhart out of a Kaviri prison the night before her execution. Hát, nem tudom. Én is Happyre gyanakodnék, de lehet, hogy nincs igazam. Let's see what's on the bottom. Ez a füles olyan cuki ezekkel a fülekkel? Nem. Grate's been removed from the drain, meaning they flushed the bomb down here. Happen, who used this pool the day of the break-in? Let me see. Bertolt Heinz, town councilman, Josef Schweik, brewer, and Margrave Henkel. Henkel? That's impossible. Az a beállás. Margrave Henkel, who's that? Who was that, you mean? Old Coot's been eating dirt since last winter. Couldn't have been here the day of the break-in. He's dead? I'd not heard. Not surprising. The Honourable Margrave croaked in a brothel, decked out in leather lingerie, so the family held a hush-hush funeral. But I have my sources. Tehát akkor itt jár, de nem is járhatott itt? Yeah, I saw him that fateful day, Mr. Reuven. I'm certain of it. Did you speak to him? Get a good look at him? Sáros ez a Happy. He merely passed by on the way in. So you didn't see Henkel, you saw an impersonator. Think for once. They scooped out your balls, not your brain. And you, Geralt, start looking into this. Nem kérte olyan csúnyán. Fine. Where should I start? Henkel's home. Derelict townhouse south of the main square. Kíváncsi vagyok, hogy akkor most Happy... Ja, hunyó well, up with you.
Eresz! Aj, de csúnya idő van, fúj! Szuty! Valaki mégis vígan muzsikál. Oh. What's the rush? Meditálj egy napot, ha nem tetszik az idő. Mondjuk ez tök jogos. Meditálni is fogok egy napot. Dandelion made some interesting friends. It's more like a beggar's hovel than a Margrave's townhouse. Jó gondolat volt ez. How will you make a living? We've no monsters. Beg your pardon? What is it, brave boy? Looking for adventure? Ó, mennyi vászon? Hogy jutok itt be? Hogy néz ki ez a törp ezzel a szarral a fején? És nem tudom. Ez... A wee minute, Witcher. Valakit kínoz. Now, I'm curious something mighty. How is it you were off the same bloody night Whoreson tried to kill me? 'Twas chance, honest. I was at the brothel. I've witnesses. I don't doubt you found some witnesses, but I do doubt the bit about chance. No, Hello, what? Copsy. Shite conversation this. So much blethering, we've got nowhere. Amúgy igen, Valley. Lad, you have a chat with him? It's simple. I want to know where Whoreson is. I've not betrayed you. Not ever. No! No! I know nothing! Ez kellemetlen. Micsoda törp maffia van itt. Törp uralom. Help me find Junior? I'm about to send my lads around Whoreson's hideouts. Won't say no to a witch's blade. Lead my men, take the water Junior and drag him out of his hidey hole. Win-win situation as I see it. Persze, neki gürizzek! Nem már! Nem tudom, mit kéne dönteni ez ügyben. Meg nem is tudom, hogy meghalhat-e egyáltalán egyébként. De gondolom nem kéne. Hát igen, amúgy... Jaj! A második évad az... sokkal laposabb volt, mint az első. Most hova gurult? Hova gurult az izé? Sose találom meg ezt soha. Ennek annyi. Lőttek. Ez amúgy is egy köcsög volt. Miért segítenék neki egyáltalán? Not interested in your squabbles. Figure out what you want, come and see me. Hát elnyelte amúgy most, főleg ezzel a lufi rengeteggel. Ezt a nadrágot sürgősen le kéne cserélni. Mert borzalmas.
Nem tudom, hogy fér nálam el ennyi fos, de elfér. A házát kéne átkutatnom, csak be se tudtam jutni eddig. Ah, warrior. Went off with Radovid to clobber the black ones. Hogy megyek be? Értem. Ó, Istenem. Átkutatom én a házát, annyi. Annyi baj legyen. Ez is gyertyatartó, nagyon jó. Arra aztán fel kellett így kapaszkodni, barátom. Bottom looks like what I found in the sewer. Ajaj. Ennyi. Most minden így felkapaszkodunk. Meg lehet zuhanunk, ez igen. Ládikó. Akkor itt nincs mozdítható dolog. Igen, itt hogy kéne bemenni? Hát így nem. Így sem. Oké. A letter and a bottle. A borszletési évéből van egyszerűen kiváló, meglepő az íze, ki kell próbálnod, és aztán kereked visszapasztod, ahol találod. Oké. The wine from your birth year. It's absolutely excellent. Startling bouquet. You absolutely must try it. But afterwards, please place the bottle back where you found it. Your birth year. Could be dandelions or series. Hát... Nem tudok keresgélni itt? Ott van valami nagyító, de ez hol van? Ez már a túloldalon van? De akkor most itt bort kéne keresgélni, nem? Vagy nem? Azt hittem, hogy majd az lesz az ajtó nyitja, de akkor nem. De oké, én látom a lábnyom. De ide vezet a lábnyom. Ja, meg kéne... Vagy nem? De ez nem segített. De ez nem segít répa vagy lent is. Valamit meg kéne itt nézni. Nem lootaltam ki. De hát... Ja, hogy ott a bor. Édes jó Istenem. Ezt nem láttam. Ja. Ja, értem. Ja, hogy az volt a nagyító, gondolom. Vagy nem? Satisfying click. In the next room over, I think. Megnyugtató kattanás. Szia, heal. Secret room. Probably where Dandelion and his cohorts planned the instructions on how to build a bomb. Signed by one Kalkstain. Sugar. And lumps of a substance dipped in wyvern oil. Potassium. Looks like they made the bomb here. Stain. Wyvern oil. Hát OV2-vel majd nagyon szeretnék játszani. Valószínűleg majd csak csütörtökön tudok leghamarabb.
Siri, Menge is following me. He has seized the A treasure. kiegészítő pedig nem az elájulós dolog, de azért kipróbálnám. Majd. Footsteps. Not good. Tizenhét, 1, 2, 2. Ezerszer jobb kasztyű. Nézd, mi folyik oda lent, nem nézem is. Hello! Jó, majd mindjárt megnézem a ripot, de nem tudom. I decided we could use someone who knows a bit of magic. The runes on the bomb, I'm absolutely dying to know what they mean. You dying to know too, Triss? No, just here for the coin. Marigold playing the cynical materialist. I love it. In truth, her ideals brought Triss here. She needs gold to save her colleagues. When I recover my treasure, I'll be in a position to help her. Simple as that. Speaking of which, and pardon my Beauclervoise, have you found out who fucking nicked my gold? Hang on. Gotta tell me why you're here first. We agreed. If I learned anything, I'd take it to you. So we did. But I was concerned about you. Stop by to see if Aggódtam miattad, a nagy fenéket aggódott. Bullshit. You don't trust me. I trust you as much as you trust me. Not at all. Believe me, it's a healthy relationship. Egészséges kapcsolat. I really feel privileged to witness your battle of wits. But try to remember, unlike you, I put my life at risk every time I venture out into the streets. Did the same just coming here. So I beg you, can we get to the point? Bothered Triss for nothing. No point examining the bomb. Because? Because I already know who nabbed your treasure. Commander of the Temple Guard, Caleb Menge. Well, well, Marigold. Your coin stands to come with a side of revenge. Geralt, would you be kind enough to tell me what you've learned? I'm terribly curious. Mindent elmond. Mi van? Henkel told me. Old man's alive and well. Faked his own death to escape his creditors. Strange. I had no idea he was in debt. He was. Nem is beszéltem Menge sem. promised to take care of things in exchange for help with the heist. So, Geralt, how can I put this delicately? Bollocks. If you thought I'd fall for that tale you just pulled out of your arse, you don't know me one bit. Ja, hogy át akartuk verni. know you well enough to know what matters. Results. So I lied. Still say I can lead you to your treasure. Forgive me, Geralt, but after what you just pulled, I'd sooner believe a whore who proclaimed her own dying love. Would you believe a sorceress who stands to gain if you get your coin back? Perhaps. I'd still prefer the whore, though. You're hiding something, and that's one thing I can't stand. Even more than Nilfgaard. But ultimately, this is a business deal, not a marriage. Besides, there must be some truth in all those lies. You're too dense to make it all up on your own. Menge has been spending heaps of coin lately, though to my knowledge he shouldn't have a copper to his name. So, what now? From what Kinyug a háttérben, hát megőrülök tőle. Fú, de idegesítő. Ask where he's holding my gold for me. Doubt Menge will admit anything willingly. As do I. Lucky I hired a witcher and a sorceress who've been through so much together to get this done. What's our path? Valaki kapott innen OV2 bétát egyébként. Lovers will jump into the abyss for one another. Suits my needs perfectly. Namely, it greatly increases your chances of getting out of the hunter's barracks alive. With my treasure.
Triss és én, az már a múlt. Ezt a szemébe mondom. Information's out of date. We are not. Yes, I know. You parted a week after the summit at Loch Muin, in the woods near where the Lixella flows into the Pontar. But you know what they say. Old love never Ez sosem volt szerelem. First love. Now how the hell? That's my secret, lovebirds. Really must be going. Good luck. Didn't have to disagree so strongly. Már nem mered mondani, hogy kulcsom. Hagyjatok. Nem akartam ellent mondani. De azért mi? De meg akartalak bántani. Put yourself in my Szólsz ehhez? shoes. What would you have said? In your shoes, I wouldn't be worrying about what to say to Dijkstra. At all. But we've strayed from our topic. Got a treasure to recover. Triss, Szegény Triss, jaj. Dijkstra's gold. It's the last thing I care about. Thought as much. This is about Ciri, isn't it? Menga's got Dandelion locked up somewhere, and Dandelion saw Ciri. Szegény, nem is érdekli Kokorcsin sors. Listen, meet me at midnight by the Chapel of the Eternal Fire, east of the harbor. We'll figure out a way to get into the Hunter's Barracks together. All right, see you then. Thanks. Igen, ezzel aztán elrejted a vörös hajadat, Triss. Ő is megy lopni, nézzétek. Hát ki fosztja? Ja? Oké. Legalább elmentek az ásítozós emberek. Menjem arrébb. Köcsög. Na. Éjféltájban. Arról majd én teszek, hogy éjféltáj legyen. Nyomta a fraszt, nagyon nem tudok beszélni. Fast travel-t be bizony. Azért vette fel a kapucit, hogy tudjon lopni. Lehet, hogy mégiscsak összeillünk. Jaj, Répa! Jó, megyek mindjárt a kovácshoz. Took a look at the building and it does not look good. Mean it could use a bit of paint and spackle? I mean, it's a damn fortress. High walls, guards at the gate, armed men everywhere. We could never sneak in, and fighting our way in won't work. Menga would have had plenty of time to escape. What do you suggest? Take these shackles. Put them on me. Milyen szép türkiz bilincs, vagy nem? Ez hülye? Mind explaining what this is all about? Think. Bring the hunters the vile Triss Marigold. They won't just open the gate for you. They're likely to let you present her to Menga personally. No way. Too risky. Dandelion's life's on the line. Ciri's too. No such thing as too risky. Triss, think about it. Really want to walk into the lion's den of your own free will, and in chains? Yes. No, can't allow it. Nice of you to worry, but I've made my decision, and I won't change it. Rendben. Fine. Let's say they take the bait. What then? We go in, I put a sword to Menga's throat and ask him where Dandelion is? Might not work. Menga's scum, but you have to admit, Söpredék. doesn't scare him. Always found that annoying in fanatics. So we gotta trick him into talking. Any ideas? Maybe tell him you have information about the lodge. Or about Philippa. Even better, he hates her most of all. You'll think of something. Meg akartam köszönni. Mit? Mi van a kincsel? Mi lenne? What about the treasure? If we learn anything, great. If not... Thought you need coin from Dijkstra to help the other mages. True, I do. Lots of ways to get gold, though. It's just not the most important thing now. Jól van. Still got a bad feeling about this. But tough. Let's go.
Add át az irányítást, játék, add át az irányítást. Nem én sírok, hogy csúnya gatya, ez egy teljesen jogos dolog. De itt elbeszélgettek az időt, nézd meg, hát nincs időm Kovácshoz menni. Might hurt a bit, but Siri, she's what matters. Do what you need to do, no matter what happens. Can't promise that. I'm still asking you to. All right. Rám startol itt Triss. Hát Triss nem szabad Triss. All right. Bár Jennifer eléggé nem segít semmiben, az biztos. El tudok még innen menni, vagy ezt már buktam? Hát nem enged a játék egyszerűen. Szabad teret nem hagy. What do you want? Here for my reward. What the hell for? For a witch. Recognize who I got? It's Triss Marigold. Marigold? Lekerült a kapucni. Come in then. Na, rögtön beengedett. Hát jó, mindegy, Rip Kovács. Csak szólj már rám, Rip, el fogom felejteni. Well, well. Triss Marigold. Giving up drowners for sorceresses? Pays better. It's 'cause they do more harm. What's a drowner do? Pull the odd fisherman from his boat. But the witches, they murder kings, scheme, start wars. Don't forget turning your cow's milk sour straight out of the udder. You're done jesting, Marigold. For good. Put her in a cell. De rántos homlok a Trissnek. Én a kezekkel, hát... Tőlem aztán vigyétek. Not so fast. I hand her over to Menge himself, or not at all. You reckon we don't know what to do with this witch? Let go, you bastard! Vulgar tongue's got no place being in such a pretty mouth. I guess we'll have to rip it out. Try to loosen it if I were you. Might learn something interesting. For instance? For instance, where Philippa Eilhart's hiding. I'll get you for this, you... Shut your gob, ginger whore, and you spit it out. Where's Eilhart? Nem kell megvédenem, szerintem akkor csak Thought I lebukok. made myself clear. I'll only talk to Menge. Menge don't talk to the likes of you. Well, then you be sure to tell him I came by. With my friend Marigold. Fine, grab her and come with me. But be sure to Nagyon jó, nagyon ügyesek vagyunk, nagyon jó. Azt hiszem ez most nagyon jó. Nincs itt Kovács. Strissről? Striss? Beware. Here's where we split up. Go see Menge. Marigold will be next door. You can't have her until I get... You don't set the terms here. Dirk, you know what to do. You won't get a word out of me. Not you, not him. Oh, play it tough, eh? Just you wait. We'll take a fingernail or three. That ought to get you singing. Rendben, de semmi kínzás. Elég ebből. Figyelj, Triss úgy döntött, hogy... Tehát tiszteletbe kell tartani a döntését, azt mondta, lehet kicsit fájni fog, Hát vigyék. Do what you want. Come on, witch. Show you the wonders a pair of pliers can work. You'd be surprised. Ő döntött így. Úgyis megmentjük, miután kiszedtük ezt az információt a csávóból, nem? Nem fog fájni neki, hát időben odaérünk megmenteni. De nem, hát semmi baja nem lesz. Semmi baja nem lesz. Unless they had information concerning Philippa Eilhart,
This witcher says he's got just that. Anyone can claim that. Micsoda hege van. Start with your pinky nail. Mégiscsak van baja? Vagy lesz baja? This little piggy went to market. But it's not that easy to bring us Triss Merigold. Hát, Is that who szívás. I hear? Very well. I'll go see her shortly. But first, let us talk. Sit. Sit. Have a drink, Witcher. Áj. Hát... nem tudom, hogy elfogadjam-e a piát. Ígyunk. Sidarian. A 1261 vintage, year of the massacre of Sintra. Stop squirming. This little piggy went home. Ő döntött így, hát azt mondta, hogy nem tudjuk meggyőzni. Marigold squeals so convincingly. Perhaps she needs something. Hot irons, for instance. Speaking of metal, this goblet's silver. Making sure I'm not a Doppler. Ah, it's immediately apparent. A professional. I find that refreshing. But to answer your question, one can never be too careful. You'd be surprised how many come here turn to rancid jelly as soon as they grip the goblet. Na jó. Still haven't Nem paid me húzzuk for the annyira az witch, idő. yet your hunters are already torturing her. What of it? You're damaging goods you haven't paid for yet. This little piggy had roast Ez a harmadik köröm. This little piggy had none. Direkt húzza az időt a köcsög. Don't worry, you shan't leave empty-handed. I shall pay you twice the usual reward for Marigold. Awfully generous. Why? Well, you've turned in your lover. The emotional trauma it must entail. You deserve compensation. Még nem tudtunk meg semmit még mindig. Yeah, I've plowed Triss. But what does it matter if you're paying gold for her head? Oh yeah. Nearly forgot the most azt mutation hiszik, nincs strip szívünk. witches of feelings. Nagyon jó. Be brave, dear. Just one more fingernail and we'll move on to the other hand. This little piggy went wee. Ow! Bitch bit me! Oh, the bitch bite. Let's put a collar on her. Dimeritium ought to calm her down. You surprise me, Geralt. Perhaps we can deal after No. all. So, you know something about Philippa, but I wager you won't share this information for free. What do you want in return? Pokolba veled. No. It's simple. Tande? Free Dandelion. A degenerate bard for information about Philippa. Tempting offer, I admit, but I must say no. You see, I've a magnificent execution plan for Dandelion in Oxenford. A breaking wheel, flaying alive, and so forth. It should work wonders for the mores of the academic youth and townsfolk. When's this morally instructive spectacle due to take place? When I issue the order, in person, Dandelion will remain in the dungeons beneath Temple Isle until... Na, legalább megmondta, hogy hol van. So sorry I cannot be of help.
Ennyi a bőven elég lesz. Reméljük. But first, let's see how Miss Marigold fares. It's grown suspiciously quiet in there. Come. Triss megoldotta szerintem. He say where Dandelion is? Yes, but... Triss. Kicsit bedühödött. Úgy érzem. Legalább nekünk nem kellett semmit csinálni. Hát letépték, igen, de hát meggyógyul. What do you mean? Menga said Dandelion's locked up on Temple Isle, dungeon right under the temple. He was planning to execute him in Oxenfurt. Also said they'd only let Dandelion out of his cell once Menga gave the order, in person. Shit. I'm sorry, Geralt. I should have thought it through, but when I saw him, Jaj. Mindegy. What's done is done. Megoldjuk majd. He'd never have agreed to help us. Even if I know. Let's not dwell on this. We should think about what to do next. Dandelion's safe, for now. Though out of reach. We don't stand a chance of breaking him out. Temple Isle's impregnable. And Menga's not likely to order his transfer. Or anyone's for that matter. Nekromanc az egyetlen reményünk. Hát... Saw Menga burn a sheet of paper right before we came in here. Could have been something on it that would have helped us. Too late now. So there's no way you could recover the note? Sadly, no. I'm a sorceress, not a miracle worker. Hát ez szomorú. Let's search his corpse. Right. Could find something that'll help us. Nekromancia nem szép dolog. Hát... Just his office key in his pockets. Here. Nothing under his belt. Wait, something sewn in the lining. What is it? The key to a vault. Here. Give it to Dijkstra with my regards. Hát akkor... Could you revive him? Maybe. If I actually practiced black magic. Haven't sunk in that lane just yet. Nothing but dead ends. We'll need to make do. Breaking Dandelion out's starting to look like our last option. Geralt, you know me. I'm all for finding solutions. I don't give up easily. But in this case, there's no hope. Not a shred. No one escapes the dungeons beneath the temple, and no one's ever been broken out. Anyone actually tried? They've tried, Geralt. I've tried, to be exact. Shortly before you arrived. It almost cost me my life. De nem voltam ott. Menga's the only one who could have ordered Dandelion's release. Yes. Or someone who looks exactly like him. No. A Doppler? Mm-hmm. Your old friend Dudu Biberveld impersonated the halfling merchant. Dandelion claimed he seemed more real than the original. So much so, Vivaldi gave him a loan of several thousand crowns without batting an eye. Yeah, except Dudu's in hiding right now. Priscilla might know something. Fú, de kacifántos, sose szabadítjuk ki Dandét. Listen, there is one other thing I wanted to talk about, but not here, not now. Come by when you have a moment. Én ezeket mindig felnégyeltem. All right, we need to get out of here. Nem vártad meg, mit mond a csáv? De
De ha nem mondod meg, vagy nem mondod meg, ha nem várod meg, hogy elmondja, hogy hol van, akkor hogy derül ki? I either go out another way or ready my sword. Geralt, over here. Várjál, hát kifosztom a helyet. Viccelj. Csak olyan rövid sötét van, fú, basszus. Hülye gyertyák már. Szart se látok. What the? Over here! Rossz irányba mentem ki? Nem? Merre ment Triss? Basszus kulcs. Hoppácska. Új! Segítség! Zsákutca! De basszus! Na gyere ide! Na! Persze, hát egy 9-es így elbánik vele. Amúgy szarkard, vagy nem szarkard van nálam? Nem, jó kard van nálam. Úgy, nagyon... Basszus. Ne, meghalok! Segítség! Látok, nincs valami olyan főzetem? Volt valami HP töltős, nem? A fecske, nem? Mit kell lenni amúgy, nem? Nincs több ember. Az összeset megöltem. Ja nem, de hogy öltem meg. Jó éjszakát, Kondi. Volt lootod? Volt lootod? Volt lootod? Eltört minden cuccom. Vagy hát nem, a kardomat kéne javítani. Na merre ment Triss? Fogalmam sincs. De így, hogy mindenkit megöltem, így most már mehetnék bármerre, nem? Ja, itt van Triss, de hülye vagyok. De eddig is itt állt! Ja, de hát akkor erre kellett kimenni, nem? Azt hittem, hogy ő már előre ment valahova. De akkor... Akkor nem. Na jó.
Körülnézek. Na gyere Trisz, nem jössz? Vagy mi van? De miért nem jön utána? De jön, nem? Trisz, gyere! Gyere! Erre nem lehet itt lent. Nem, ez egy átjárhatatlan ajtó. Még van valaki. Vagy nem, miért jelez még ide? Az csak a feje. Miért jelez ide még enemi? Tuti fel. Ja, Istenem, fent kell menni, mert... Ja, oké. Édes jó Istenem, csak ennyit kellett volna csinálni, de nem, nekem le kellett mészárolnom mindenkit. De így szereztünk egy csomó útot. Most már az arcodról a vér. We've left too much evidence. Yeah, but I also need to blow off some steam. Akkor gyújtsd fel, Trisz, gyújtsd fel. Nő! Beszartam. Na. Trisz az nem szarozik. Jó, és akkor most... merre jutunk ki? Trisz? Hello? Hol van ő most? Kiteleportált, vagy? Na mindegy. Én itt se voltam. Damn, you're ugly. Ezt most mire mondta? Nem lehet itt? You there, Mr. Reuven wants a word. Impatient old bastard. What? Nothing. Be there soon. Szívtelen enyveskező. Miért vagyok szívtelen? Who do I spy? Why, it's Geralt of Rivia. De hát ő döntött így. Me already? Ő döntött így, hogy vállalja a kockázatot, meg a fájdalmat. Me and Menge didn't see eye to eye. How badly? How badly? Ez amúgy mindenképp úgy ért volna véget, hogy meghal. My treasure's not in there, is it? Burning with the witch hunters. Didn't see it anywhere, and 20 tons of gold is hard to miss. You mean to say you've come to me empty-handed? First off, you came to me. Second, I do have something in my hand. The key to a vault. Found it on Menge. Hogy megjelent az a kulcs így később? That I need to find on my own. You've not made things much easier for me. Give me that. Szívesen. Spare me. I want my reward. Geralt, do all you witches have such nerve? What do you mean? You lied to me. Again. Man. What? You knew from the start who robbed me, but you didn't deign to share that information with me. Ja. Hát... No, I didn't. But I did deign to help you find your treasure, so stop moaning. I jest you not, Geralt. You abused my trust. I can live with that. This time, yes, you'll live. And now, time to settle things. That a threat? Quite the contrary. You helped me, Witcher. No. So in spite of everything, you've earned your reward. Helyes, Don't helyes. bother. I know what happened to Dandelion. Then take my coin. I always pay my debts, even to liars. Nagyon helyes. And a final humble plea. Don't try to fool me again. Ever.
Hát na, mégiscsak a barátomról van szó. Vagy mi? És hol találok a kovács? Ja, itt van. Ott is van a kovács. Akkor még kaptok 19 perc ráadást, vagy mi? Tegnap hamarabb hagytam abba egy picit. Mert kifagyott a játék. Na. Eszembe van, nem semmi, nem? What do you have on offer? Redanian dumplings, speciality of the house, heartily recommended. Blimey. A vatgun in my establishment? It can't be. How do you know I'm a witcher? You joking? Silver blades, who else uses them? Crafted in Mahakam, am I right? Must be about 40 inches long? 40 and a half. Still impressed. You're something of an expert, evidently. I'm Ibir Hattori, former master swordsmith. Currently, master of dumplings. Geralt of Rivia. A pleasure, Geralt. How might I help you? Care to try a dumpling? Looking for a good swordsmith. No one? 3 swords on your back. A bit much, don't you think? Good one. But all jests aside, you make swords anymore? Bácsolj nekem egy gatyát, vagy valami, mert borzalmas. Dumplings now. I Vagy must make a veszek living. tőled. But I miss the Jaj, hammer, na már! anvil and Hát milyen bellows. kovácshoz jöttem? Oh, the heat of the forge. Were it not for that swiving Van Horn. Don't know what you're talking about. I shan't greet a witcher with dumplings. Come, let me show you something. Szia, Csaba. Quite a collection. Premium quality, too. Thank you. I've kept these as mementos. Damn shame you don't make them anymore. I'd gladly replace what I have with this kind of steel. Someone with your skills? Why the hell are you needing dough? This might surprise you. The pay is better. But above all, it's much safer. Food vendors rarely disappear or end up as cripples. I see. Someone controlling Novigrad's smithing market? Not officially, though all supplies go through Ernst Van Horn. And they say he plays cards with Cleaver. Frequently. Azok kik. Ernst Van Horn. Who's that? Modest beginnings. A small dockside workshop. However, he proved extremely ambitious. He knew he could not compete with other swordmakers on skill alone, so he resorted to other methods. Other methods? A bit of slander here, buying business debt cheaply and taking over there. And whenever the competition was a ploughing non-human, he'd accuse them of being Havakars. Is that how Ez he egy did rendkívül you in? unalmas Did történet. not give up Azt kell, hogy without a mondjam. fight. I went to town hall, negotiated. Alas, it was all in vain. He'd already enlisted Cleaver's protection. And in Novigrad, few dare get in Cleaver's way. Na, azt hittem sose fejezi be. Tried negotiating? Making a deal? With Van Horn? Do you jest? He's a proper heartless bastard. Either play by his rules and pay him, or go out of business. I see. But I shan't complain. Dumplings have proven an excellent source of income. It's just... Vonathoz. Well... You miss the heat of the forge. Tried getting supplies from someone else? Those rogues of the Na, underworld control all the sources. How am I to talk to them? Unless... Would you be willing to help me? Nincs már nekem arra idő. Sorry. Negotiations? Just not in my line of work. Should you change your mind, you know where to find me. Na, nyitva áll az ajtó. Oké, Greetings, Hattori. I'm back. Greetings, Witcher. Have you considered my offer? Azért jöttem ez a retkes kovácshoz, hogy legyen egy kis ruhám, ez egy ilyen sarlatán. Not in my line of work.
Should you change your mind, you know where to find me. Na jó, menj innen, hogy kifosztalak inkább. Mindenedet elviszem. Azért jöttem, basszus, hogy ruhát szerezzek, de erre még itt mindenfélét kéne neked csinálni, fenéket. Megyek másik kovácshoz. Megérte ide betérnem. De hol van még itt? Gondolom egyébként megéri neki megcsinálni a questet, mert tuti jó cuccokat lehet majd tőle venni, vagy csináltatni. Neki pont Isten. Nyilván. Bocs már. Na jó, akkor persze, hogy az emeleten vagy. Ennyi gombócot főzni. Greetings, Witcher. Just Good at. I don't know. Fine. Bocs, srác, ezt muszáj volt áttekelnem. Véletlenül megittam 2 fröccsöt. Ennyi. Na, akkor be kéne állítani ezt a questet. Na, ez lesz az. De hát ez nagy szintű. De ez halálfejes, ebbe megpusztulok. Középtájtalan egy másik. Ide hány a fülembe hallom. Minden paraszt az utamba jön komolyan. Na, oda azt bejelöltem úgyis, ahol volt a lovam. Jaj! Pont itt kell. Itt a questem. Jaj, de... Halljátok? Én azt hittem, hogy arra megyek, amerre a jelölésem van. Hát rohadtul nem arra mentem. Na, menj az utamból. Ja, mert azt nem jelzi ilyen kis szaggatott pöttyökkel. Ilyen kis pöttyökkel inkább. Szaggatott pöttyökkel. Na mindegy. Most oda megyek akkor. Itt egyébként van harc ebben a questben? Miért nem tudod fellépcsőzni? Hogy de utalok városban itt lovagolni, nagyon szar. Itt akkor csak boltos van, itt nincs. De ott a kovács. Ott a kovács, répa nagyon vágja. Jó napot! Na nézzük. Hát, ezt nem árulna cit. Milyen páncél van rajtam? Azt ilyenkor meg tudom nézni, hogy mi van rajtam egyáltalán. Ezek vannak rajtam, ugye? Ha használatban. 60 valanyos páncél volt.
Fú, mennyi szar van nálam egyébként. Ezt miért nem adhatom el? Hát mindegy. Szétszedés, javítás. De drága. Na mindegy, van pénzem. Tárgykészítés, na ezt kéne. De ez csak fegyvert tud? Nem. De. Nem, de. Ez nagyon szomorú. Páncélok, jaj, persze, hát nem elég, hogy... Hát ezzel nem vagyok előrébb. Like you to craft something for me. Think you can? Jó, itt az. Egyre feljebb van. Ó, köszi. Szabi is, meg répa is. Na várjátok. Tér a bal felső sarkában is van egy páncélkovács. Na most... ja. Nem tudom pontosan már, de... A térkép úgy is jelzi majdnem. Ezt mi? Csak kereskedünk. Bocs. Hová mi? De... Mit tudom én? Hát ott körbejártam. De mit? De ott van. De hát jó irányba megyek. Nem? Erre. Ui! Az mi történt? Na. Jó napot! Na. Gatyót kéne. Ez ugyanolyan ocsmány, mint ami rajtam van, gyerekek. De látod, hogy milyen jó, hogy lootolgatok? Már vászon csak ezekből a házas izékből szedtem. És hát onnan csomót szedtem, azt tuti. A bőrdarabot tudok csinálni ehhez a felsőhöz például. De melyik felsőhöz ehhez? Ja, de, aha, ez jó cucc van. Ezt megcsináljam, ezt a felső? Tekintsd meg az árukészletet.
Ez jónak tűnik, nem? Ja, de hülye vagyok. Jó, értem. Nem a izét, hanem a boltot. De az a felső, az jónak tűnik. Most melyik van rajtam egyáltalán? Na, gatyó, azt mondja, hogy ez jól néz ki. Ó, igen, ez jó lesz, ez. Bár ez jobb lenne. De miért a legrondább gatyók a legjobbak? Miért ez a pelenka naci a legjobb? Megülök attól a pelenka nadrágtól. És tök jó, mert ez tök sok életet is ad, meg minden. Mindjárt vagyok 14-es, azt mondod? Fejvadász posztóvértet, vagy verlőni íjász posztóvértet? Ez jó. Ez jobbnak tűnik. Nem? Még meg is csináltad, vagy ez 95-ös páncél. Ja, ezt hol mutatja? Itt mutatja, ez 92-es. Melyik éri meg jobban egyébként, venni vagy csináltatni? Úgy adok már neki egy csomó, vagy nem tudok neki eladni csomó minden. Ezeket a nyeregtáskákat eladhatom, nem? Sokat eladhatom. Na jó, megcsináltatom ezt a felső. Legalább valamire elmegy ez a szar, sok szar, amit gyűjtök. So long. Meg ez a páncél se tetszik egyébként, ami rajtam van. Na ez az ugyanolyan ronda, ocsmány. De... Most melyiket csináltattam egyébként? Ezt, vagy ezt. Tugancs. Ezt ami rajta van, akkor jó. Jó, ezeket még akkor eladhatnám. Top-notch sword. Bla bla bla. Show me what you have in stock. Igen, mondják, hogy így, és hát srácok is mondták, hogy milyen felszerelést kell, meg stb. Csak aztán elveszek a questekben, és így. Nagyon sok mindent kéne csinálni a játékban. Itt azt nem listázza ki, amit épp használok, ugye remélem, hogy nem adhatom el így magamról a cuccot, de talán nem.
De egyébként ez se sokkal jobb, tehát várjatok, tudjátok, hogy miért rohadt jó ez a felső? Eltakarja a pelus nadrágomat, gatyámat. Eltakarja. Ez így sokkal jobb. Csak ocsmány ez is, de nincs mit tenni. Ja igen, questet vegyem. Haj már, erszényes uram. Mutass csak az árudat. Tessék, megvásároltam. Viszlát! So nem divatosak ezek a witcherek, hát ez semmiképpen sem. Ez a szett, az nem divatos. Na. Sikeres mentés, és közben kiírja, hogy nem tudom elmenteni a játékot. Ez tök jó. Na jó, Priscilla nincs is messze. Még hozzáugrunk. Gyorsabbnak tűnik ez a sprintelés, mint a lovaglás. Ja, fent van. Hey, watch it. Feljebb. Hello. Girl. Dandelion. I know where he is. Where? Dungeons on Temple Isle. That's not a nice jest. No jest, sadly. But don't worry, we'll pull him out. Triss has an idea. All we gotta do is find Dudu. So you must find Dudu in order to find Dandelion, with the aim of ultimately finding Simba. Sounds like an awful lot of searching, but I do wish you luck. Hát köszönöm szépen. I gotta meet Horson Jr. He might know something. Take care now. Ennyi? Tehát, hogy eljöttem ide, hogy ezt elmondjam neki, ő meg szarik bele? Nem is segít? Persze, így ad, csak így ad. Köszi, Jesus a csír. Persze, így ad. Eszem meg el. Priscilla, eszem meg el. Kirabollak. Nincs már mit kirabolni innen. Persze, nézegesd magad a tükörben, ne zavartasd magad. Ilyet. Hey, watch it. Mentünk még egyet, és akkor majd innen folytköv. Ó, bocsánat, hogy menjél már. Bocsánat. Na. Úgy. Jaj. Na. Holnap folytköv valószínűleg, és hát csütörtökön remélem tudok majd óvézni. OV2-vel. Aztán a többit meglátjuk, hogy mi lesz, mi jön.